Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tartogat számunkra ez a hét. Kiraktam már a munka jelölőjét, úgyhogy kezdjük is a munka szempontjából, hogy mit tartogat számunkra ez a hét. Mit tudhatunk meg arról, hogy mi történik velünk a következő egy hétben, aki dolgozik, vagy aki nem. Tehát munkaterületén milyen fejleményekre számíthatunk. Csak kijött rá a kevés pénz, a szerencsétlenség, a házasság, a szerelem és a hamisság lapja. Ez azt mondja nekem most így, hogy többeteknél előfordulhat az a helyzet, hogy olyan munkát végeztek, ahol nem azt érzitek, hogy jól meg vagytok fizetve, hanem pont ellenkezőleg, hogy hát elég keveset kaptok. És azt mondják a lapok, hogy ebben valami változás fog bekövetkezni, főleg azoknál, akik ilyen nagyobb cégnél dolgoznak, nem a kisebb vállalkozásoknál, hanem mondjuk ahol több 100 fős, vagy 100 fő körüli, vagy attól nagyobb cégeknél dolgoznak, azoknál előfordulhat a következő egy hétben, hogy valami eléggé váratlan és meglepő változások következnek be, és ez tulajdonképpen jó érzéseket fog bennetek kelteni, kifejezetten örömteli érzések várhatók ezzel kapcsolatosan, de óva intenek a lapok, hogy nagyon elhiggyétek azt, amit elsőre látok, nehogy azt higgyétek, hogy amit így elsőre, ahogy tűnnek a dolgok elsőre, azok igazak. Legyen bennetek mindig egy kis kételkedés, mert akár még az is lehet, hogy a háttérben valami egészen más van, mint amiről beszélnek nektek, vagy mint amit láttok. Úgyhogy én azt látom, hogy ezen a héten azoknak, akik nagyobb cégeknél vannak, és lehet olyan helyzet a héten, hogy kiderül valamilyen átszervezés, vagy például június van, és akkor egyszerűen csak bejelentik, hogy júliusban vagy augusztusban leállás lesz, és ennek örültök mondjuk, mert tök jó, hiszen nyaralni lehet, még ha otthon nyaraltok akkor is, de azért erre kérdezzetek rá, mert lehet, hogy a háttérben van olyan, hogy például azt mondják, hogy ja persze, csak hogy mondjuk nem fizetjük ki, ja persze, csak a felét fizetjük ki. Szóval, hogy ezt a tanácsot adják a lapok, hogy lehet számítani valami váratlan fordulatra, ami első ránézésre jónak tűnik, csak nem kell bedőlni neki, hanem utána kell járni, és végig gondolni, hogy vajon ez tényleg annyira jó, mint ahogy látszik, vagy nem. Jó. Mi azért még rákérdezek, hogy megtudhatunk-e mondjuk erről a szerencsétlenségről valamit, tehát hogy mi ez a váratlan esemény. Igen, itt is azt mondják a lapok, hogy olyan, ugyanezt, mint amit az előbb elmondtam, hogy hirtelen egy olyan hírt kaptok, vagy olyan pletyka indul el a cégen belül, ami alapján így jó érzést tölt el benneteket, tehát hogy így örülni fogtok. De akkor lássuk, mit jelent itt a hamisság, még azért rákérdezek, hát ha megtudunk erről többet. A hamisság, kijött rá ugye a halál, az ellenség, a féltékenység és a remény lapja. Ez megint csak azt támasztja alá, amit mondtam,
hogy valami lappang a háttérben, ott settenkedik valami változás, amire hát nem vagytok felkészülve, és a reményeiteket igazából félelemmé alakítja, tehát hogy érdemes félni attól, mint reménykedni ettől a változástól, hogy mi van ott a háttérben, mert hát a lapok szerint nem biztos, hogy mindent olyan szép és jó, mint ahogy látszik, de mire rákérdeztem, az ugyanazt mondta el, mint amit én elsőre láttam belőle, hogy itt egészen más látszik a felszínen, mint ami a háttérben megbújik, úgyhogy csak óvatosan a munkában a jövő héten, és legyetek résen mindenképpen. Jó, hát akkor lássuk, hogy mit mondanak a lapok a jövő hétről azoknak, akik párkapcsolatban élnek. Kirakjuk a két jelölőt. Megnézzük, hogy akik párkapcsolatban vannak, az ő számukra milyen események, milyen történések várhatók a következő egy hétben. A párkapcsolatban élők számára milyen történések várhatók a jövő héten. Természetesen ez nem mindenkinek szól, ez csak akik nézik ezt a videót, azok közül csak néhányatoknak szólhat. Ha nem nektek szól, akkor biztos a másiknak. Akkor lássuk, hogy mit mutatnak a lapok, hogy a jövő héten a párkapcsolatban élőknek mi várható. Mi várható számukra? Kijött ugye a pénz, a remény, a betegség, özvegyasszony és a kevés pénz. Hát ez olyat mutat nekem, hogy a sok pénzből kevés lesz a hétvégére, hogy elköltitek, igazából ez csak vicc volt. Tehát, hogy most azt mutatják, hogy valamiben ti nagyon reménykedtek, lehet, hogy egy utazásban, lehet, hogy nyaralásban, egy külföldi útban, de itt megint az jön ki, hogy lehet, hogy közbe jön valami, egy tényleges betegség, nem túl nagy betegség, de egy tényleges betegség közbe jöhet, közbeszólhat egy idősebb nő a családból, vagy annak a betegsége például, ami végül is oda vezet, hogy nagy és szép reményeitekből és terveitekből, hát nem sok minden valósul meg, akármiről is, vagy akármit is terveztik mondjuk a héten, vagy a hétvége fele például. De rákérdezünk arra, hogy mit jelent itt a betegség. Mire vonatkozhat ez a betegség? Mire vonatkozhat ez a betegség? Kijött rá a féltékenység, a halál, az örvendezés és az ajándéklapja. Igen. Lehet, hogy most ugye, mint mondtam, hogy most olyan helyzetben vagytok, hogy vannak terveitek, vannak reményeitek egy utazással kapcsolatosan, vagy költözéssel kapcsolatosan, viszont az egyikőtöknél a háttérben ott vannak félelmek. Félelmek attól, hogy nem sikerül, félelem attól, hogy rosszul sikerül, hogy valami közbe jön, hogy mégsem lesz meg az az öröm, amit gondolnátok ehhez a tervhez, amit társítottok ehhez a tervhez, vagy reményeitekhez, és ezt jelenti itt a betegség, hogy
vannak a háttérben olyan negatív gondolataitok, ami hát nem jó irányba viszi el a dolgokat, vagy viheti el a dolgokat, ha túlságosan erre fókuszáltok, úgyhogy én ezzel kapcsolatosan az a tanács, hogy próbáljátok hinni abban, hogy minden tökéletesen jól sikerül, amit elterveztek, az úgy is lesz, ha nyaralás lesz, akkor szuper jó lesz, ha autóval mentek, akkor könnyű lesz az út, és egyszerűen oda juttok. Ha csomagolni kell, akkor simán összejönnek a dolgok, és tehát, hogy ilyen pozitívan álljatok a dolgaitokhoz, és akkor talán kisebb lesz ennek a súlya, ennek a negatív betegség lapja által jelölt eseménynek. De lássuk, mit jelent itt az özvegyasszony. Mit jelent itt az özvegyasszony ebben a kirakásban? Kijött rá az utazás, az ellenség, a katonatiszt, a gyermek, és ez alapján én azt mondanám, hogy hát lesznek olyan tényezők, amit ugye az előbb is mondtam, hogy ott mondjuk az jött ki rá, hogy bennetek van valamilyen rossz előérzet, hogy így mondjam, ezzel a terveitekkel kapcsolatosan. Itt pedig arról beszélnek a lapok, hogy van olyan a környezetetekben, aki hát nem támogatja ezt a ti reményeiteket, ti terveiteket, és hát finoman szólva próbál gáncsoskodni benne, és erre hívják fel a lapok megint csak a figyelmet, hogy legyetek résen, figyeljetek oda, és pozitívan, mert hogy hiába mutatják azt a lapok, hogy esetleg nem fog valami úgy sikerülni, ahogy tervezitek, de ha ti szilárdan, megingathatatlanul hisztek abban, hogy de igenis minden szép és jó és tökéletesen jó lesz, akkor sokkal nagyobb az esélye annak, hogy valóban úgy lesz. És még akkor is, hogyha történik valami előre nem várt dolog, akkor azt is könnyedébben fogjátok átugorni, megoldani, keresztül lendülni rajta, csak attól, hogy hisztek abban, hogy nektek teljesül az a vágyatok, reményetek, amiben most gondolkodtok. Úgyhogy én összességében azt gondolom, hogy ezekből a lapokból lehet kihozni egy nagyon pozitív jó hetet a következő héten, és ez csak rajtatok áll, hogy elhiszitek, hogy minden jó lesz, hogy tényleg szép lesz. Jól van. Én remélem, hogy így lesz sokótoknak. Úgyhogy most akkor az következik, hogy megnézzük azokat, akik egyedül vannak, hogy számukra milyen hét következik, mit tartogat számukra a következő egy hét, mi az, ami nekik lesz, ami rájuk vár. Tehát az egyedülálló hölgyek, urak, bárkiről szólhat ez a kivetés, attól függetlenül, hogy oda a női személyjelölőt hagytam, vagy raktam. Úgyhogy lássuk, az egyedülállók számára a következő egy hét mit tartogat, mi lesz itt. Mi lesz itt ezen a következő egy hétben az egyedülállók számára?
kijött rá a szomorúság, a katonatiszt, a szerelem, a bosszúság és a gyermek. És ez egy olyan szomorkás, kiinduló állapotot mutat nekem, ami lehetséges azért, mert távol vagytok attól, akit kiszemeltetek magatoknak, vagy azért is lehet, hogy ez a szomorúság, mert közös távol senki nincsen, akivel ti kapcsolatot létesíthetnétek, és emiatt elég sokat bosszankodtok is. De ezek a lapok nekem azt mondják, hogy előfordulhat, hogy közületek néhányatoknak azért ezen a héten bekopogtathat egy érzelem, ami bosszúsággal is indulhat például, és majd a későbbiekben fejlődik ki szerelmes, szeretetteljes érzésé, de az is lehet, hogy mint az elején, vagy az előbb is mondtam, van már kiszemeltetek, aki iránt szeretetteljes érzéseitek vannak, de elég sok bosszúságot éltek meg. Ha ez a helyzet, akkor lehet, hogy abban a állapotban valamilyen változás következik be. De lássuk, mit jelent itt mit jelent a katonatiszt. Miről szól itt a katonatiszt, miről beszél, milyen változás lehetséges. Hát kijött rá a szerencsétlenség, a veszteség és a pénznapja. Ez inkább azoknak a csoportjának szól, akiknek van valaki a látókörében, mert nekem azt mondja, hogy esetleg reménykedtek egy olyan akcióban, egy olyan helyzetben, ami akár tüzes, szenvedélyes is lehetne, de a lapok szerint erre sajnos nem sok esély van, hogy ez bekövetkezik, és ez valóban szomorúságra adhat okot. Igen. Akkor megnézzük még azt, hogy mit jelent ez a bosszúság. Hát, ha mondjuk magyarázatot kapunk erre. Kijött rá a féltékenység, az állandóság, a ház, a halál és az ajándék, és ez a bosszúsággal együtt így nekem azt mondja, hogy van bennetek egy már-már állandósult félelem azzal kapcsolatosan, hogy nem kapjátok meg azt, amire vágytok. Tehát, hogy most már ez ilyen kis hitűség, vagy önbizalom hiánnyá, hogy ti úgysem, tehát olyan szintig fejlődött, hogy már úgy gondolkodtok erről a dologról, hogy ti úgysem kapjátok meg. Hogy nektek már nem hozza meg az élet azt, amire vágytok. De itt a gyermeklapjával a végén nekem az jön, hogy azért ezt ne így könyveljetek el, és ha néztétek az előbb a párkapcsolatban élőket, akkor ott is azt mondtam, hogy lehet abból kihozni azt még. A lapok mondják azt, hogy ha pozitívan állsz hozzá, és nem erre a negatívra fókuszálsz, akkor képes vagy észrevenni a lehetőséget. És
És itt megint nincs kizárva az, hogy betoppan az életedbe a lehetőség, de hogyha te abban az állapotban vagy, hogy neked úgysem jár, és neked már úgysem jön senki, és te már végeztél ezzel az egésszel, akkor nem fogod észrevenni. Egész egyszerűen úgy képzeld el, hogy mész az utcán, jön veled szemben a álmaid lovagja, tartja a virágot, de feléd, mert hogy ő már tudja, hogy ezt neked kell adja, és te meg nem veszed észre, és egyszerűen csak elsétálsz mellette. Képzeld el, hogy egy ilyen állapotban lehetsz, például, hogyha arra fókuszálsz, hogy te neked már nincsen semmi ezzel kapcsolatosan. Pedig, ugye, jön a lovag, pedig hozza a virágot. De te lehajtod a fejedet, és nem veszed észre. Mert arra fókuszálsz, hogy te neked már nem lesz senki. Pedig, de lehetne. Ez a hozzáállás kérdése, hogy ha nyitott szemmel, nyitott szívvel megyünk az utcán, intézzük a dolgainkat, akkor a lapok szerint igenis történhetnek szép dolgok is a következő egy hétben. Én nagyon remélem, hogy lesznek közületek olyanok, akikkel ilyen csoda is meg fog esni. Köszönöm, hogy itt vagy, megnézed, lájkolsz, feliratkozol, köszönöm, ha megírod a véleményedet. Nagyon tanulságosak és informatívak szoktak lenni, amiket írtok. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!